A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. Köszöntöm a Hihetetlen magazin nézőit Szűcs Róbert nevében is. Üdvözlöm Önöket! A Dombóvári Gábor vagyok, de az ugye nem hihetetlen, hogy itt vagyunk megint. Remélem, hogy ez az igazán de remélem, hogy vártak ránk már csak azért is, mert az utóbbi műsorok, és ezt elmondtuk már egyszer-kétszer, felvételről és kicsit korábban vettük föl, ezért mondom, hogy felvételről lehetett látni, mert hogy Robi és Kína szinte most már összefonódik teljesen, ugye? Most éreztem át, hogy mit érezhet egy olyan ember, aki tényleg időutazik. Tehát aki ez az időutazásban, tehát képzeld el, hogy ma május 27-e van. Igen. Én elviekben 2 napja megjöttem már Kínából, mert hogy akkor ért vissza az időkörutazás. Ellenben most még itt a valóságban még csak május 4-e van, és én még csak május 8-án fogok elutazni. Tehát egy olyan dologról beszélni, és amikor itt összecsúsznak ezek az idő és létszikok, a szörnyű lehet. Tehát tényleg most valahogy egy picit úgy megérintett. Hogy akkor hogy vagy az időparadoxonnal? Most akkor magaddal találkoztál, vagy Kínában? Próbálom túltenni magam, és akkor próbálom tudatosítani magunkban, hogy a következő adásban majd elmondjuk, hogy a jövő héten találkozunk, de akkor nekünk ez még nem a jövő hét lesz, mert akkor már egy június 3-a és a június 10-i adása az lesz az élő adás, amikor a 8 adásnak a nyertesét meg kisorsoljuk. Tehát itt minden összefonódott, egymásba csavarodott, tökéletes. A fontos, hogy a kedves nézőinek a lelkesedését ez nem vette el, tömegével küldik a megfejtéseket, a kommenteket, a hozzászólásokat, ezeket nagyon szépen köszönjük. Értelemszerűen ezekre nem tudunk reagálni, mert hiszen még azokban az adásokban még fölvettünk, még négyet még le se adtak. Tehát, szóval én teljes mértékben tudok azonosulni ezzel a nem problémával, hanem ezzel a helyzettel, hiszen miután már elmentél, de még nem vagy itt, vagy itt vagy, és még nem vagy sárga, szóval akkor még hát a szemem már kezdik kicsit. Kína után. Na szóval a viccet és az időutazást félretéve, akkor ezt most elmondtad, hogy akkor sorsolunk majd, tehát június 9-án? 10-én. Igen. Ez 8 hét. És igen, és akkor az előző 8 hétnek, és akkor természetesen akkor néhány napon belül mindenkinek kiküldjük az újságot, az előfizetést, a külön számot, és megkapják természetesen, minden egyes nyertes megkapja. Na most, hát persze, de akkor én meg is mutatom ám, itt van ez már a Hihetetlennek a júniusi száma. Ez is egy időutazás, mert ez már előre elkészült azért, hogy... A mennyország igazi hírlökei, az öröklét ígérete, hit és tapasztalat, szóval ez van, ez tehát már a júniusi, és ahogy azt már megszokhatták, apokalipszis, megtervezett összeomlás, ez pedig a Hihetetlen magazin külön száma, tehát a féléves előfizetés, és ezt is meg lehet nyerni. Na most csak emlékeztetőül mondom, hogy könyvek is vannak, és... Már csak azért is, mert itt van ez a bizonyos Bird admirális titkos utazása a belső földbe. Ezt már mutattuk, nagyon sokan érdeklődnek, és főleg akik már elolvasták, legalábbis nekem szóltak, hogy küldtek egy e-mailt, hogy milyen jó, és lesz-e még. Jelentem, van. A másik pedig a Phoenix generáció, ezt is már mutattuk, de hogyha már a Phoenix generációt mondom, akkor természetesen az Y generáció, meg az X is eszünkbe juthat, sőt már a Z generáció is, mert ugye az is van, de mi a Phoenix? A Phoenix az az új generáció, ami meg fogja változtatni a világot a jövőben. Bízunk benne, hogy a könyv szerzőjének igaza van, és tényleg ez lesz a Phoenix generáció, aki túllép azokon a problémákon, amiben mi most éppen senyvedünk, és megteremtenek egy szebb új világot. És akkor nem lesz megtervezett összeomlás? De lehet, csak oda van írva alája, hogy még esetleg elkerülhető. Igen, hát akkor még most még elkerülhetjük a sötét jóslatok beteljesülését. Látod, na, milyen jól összecsengedett. Hát teljes mértékben. Dolog. Na most azt akartam, az előbb már elkezdtem, hogy csak emlékeztetően mondom, hogy az elmúlt adásban a legtitkosabb titkos társaságokról volt szó. Hát nem akarom elriasztani azokat, akik esetleg megriadtak attól, hogy koponya és csontok, mert ugye ilyen társaság is, de hát jó néhány más társaságról is szó volt, tényleg egyet-kettőt, mert szabad könyvesektől kezdve mindenkiről beszéltünk, de miért legtitkosabb titkos? Azért, mert a mostani elit, mint abban erős dél segítségével abban a két műsorban elmondtuk, a mostani elitnek a tagjai szeretik halmozni a különböző ilyen funkciókat, titulusokat, begyűjteni,
ugyanis ezek az emberek gyakorlatilag az összes most létező valamilyen formában nagyon-nagyon-nagyon erős atommal rendelkező titkostársának a tagjai. Tehát ilyenek, hogy a trilaterális, vagyis a háromoldalú bizottság, ilyen a Bilderberg csoport, ilyen a Koponya és Csont, ilyenek az különböző szabadkönyves mozgalmak, ilyenek az Illuminátik, amivel majd a jövő héten egy nagyon látványosan jó kis anyag. Igen, az Illumi Corp, azzal foglalkozunk a következő adásban, és mondom, mint kiderült, ezek az emberek mindenfajta ilyen szervezetben benne vannak személyesen. Tehát ugyanaz az ember, hogyha a Rothschildoktól elkezdve, vagy felsorolták itt a Warburgok, az összes ilyen nagyon-nagyon amerikai elnökök is. Sőt, emlékszem a két külügyminiszter asszonyra, Madeleine Albright-ra, a Condoleezza Rice. Így van, de azt mondják, hogy a Hillary Clinton is benne van, ő is volt egyébként külügyminiszter, tehát ők is benne vannak. És mindegyikben benne vannak. Ezen kívül ők állnak azok között a szerződések mögött. Ezt majd valamikor még a nyáron talán foglalkozunk, hogy egyszer csináltunk egy erről a TTIP nevezetű kereskedő egyezményről, amit Amerika akar ránk erőltetni, és most már ott tartunk. Most még májusban tartunk ott, mert a júniusban, hogy Franciaország már lelkesen tiltakozik ellene. Tehát minden esetben minden egyezményben, a világ sorsát meghatározó minden egyezmény mögött ezek az emberek, illetve azok a szervezetek állnak, amelyikről mindenki először csak azt hitt, hogy ilyen összeesküvés elmélet, nem. Ez a szintiszta valóság, annak ellenére, hogy ezt egyszer már megbeszéltük, többnyire csak mínuszos hírek jelennek meg, és a egyes képviselők, például Rockefeller, ha mindenki emlékszik, remélem, hogy a múlt adásban bemutattuk, hogy köszönetet mondott a nagy amerikai médiumoknak, New York Times-nak, Washington Post-nak, Time magazinnak, hogy hallgattak 40 éven keresztül, mert akkor nem tudtak volna ilyen dinamikusan fejlődni. Úgy, de rossz volt ezt hallani. Tehát ők szépen csináltak a háttérből, úgyhogy senki ne tudjon. Igen, de hát ahogy már nyilván megszokhatták a kedves nézők is, azért nagyjából mindig valami magyar vonatkozást is keresgélünk, és ha már itt tartunk, akkor elhangzott Bajnai Gordon neve is. Igen, hát mint ahogy őt meghívták a Bilderberg csoportnak az ülésére, és itt majd... Ez ki is derült, megjelent utána a sajtóban. Persze, természetesen. Azt javasolnám, hogy erről majd azért megint létszés emlékeztes rá a következő adásban, mert ott megint konkrétan szó lesz erről, ugyanis ott az az úr, aki narrálja az egészet, és elmondja, és ismerteti az Illuminati tevékenységét, ott ő direkt kiemeli, hogy milyen embereket próbálnak megnyerni, megszerezni maguknak, és hogyan és milyen pozíciókba rakják. Jó, hát akkor csak annyit, hogy azt még nem mondtam, csak a múlt héten emlegettük, hogy Isten útjai, talán ez a címe. Hozzá lehet tenni persze azt, hogy Isten útjai kifürkészhetetlenek, és lehet, hogy a múlt adásban ezt is mondtuk, de voltak éppen arról van szó, amit már te is említettél, az intelligens tervezés, illetőleg kontra vagy evolúció. Nem először, és biztos vagyok benne, hogy nem utoljára foglalkozunk ezzel a témával. Ehhez akarsz-e még egy mondatot mondani, vagy kezdjük? Egyet nem, hármat minimum, jó, lészes engedélyek. Akkor az első lement. Oké, okay. Jó, nem, nagyon gyorsan. Jó. Ez egy olyan téma, a kezdet. Az a bizonyos pont, amiből ez az egész mindenség megszületett, az szerintem az mindenkit érdekel. Így van. Megvallom őszintén, én ennek a témát én nagyon-nagyon személy szerint nagyon szeretem, nagyon sokat utána olvastam, és azt látom, hogy azok a tudósok, akik nem vallás alapon közelítik meg ezt a témát, azok is, azok közül sokan beleőrültek ebben. Mert te is megpróbálsz visszamenni, és az meghatározza azt, hogy a semmiből hogy lett valami, akkor állandóan csak csapdában, mindig kitalálsz valamit, hogy azon a ponton ott volt valami, ami azt mégis lehetővé tette, majd akkor megkérdezi valaki, és rendben van, de ami azt lehetővé tette, az előtte az miből keletkezett. És gyakorlatilag most majdnem, hogy ott tartunk, hogy van egy bizonyos pont, amikor elkezdődött a mindenség, az egyik oldalon a vallások hívei azt állítják, hogy Isten áll mögötte, és Isten mindig is létezett. Igen. A tudomány azt állítja, hogy az anyag áll mögötte, és az anyag mindig is létezett. És akkor itt azt kéne mondani, hogy tessék, egyezünk itt döntetembe, a vallásoknak a képviselői azt mondják, hogy ott voltál, Dombóvári Gábor, ott voltál te, amikor az ősrobbanásnál? Nem. Akkor te megkérdezed, és te ott voltál a teremtésnél? Nem. Erre persze a válasz az, hogy ott a Biblia, ami ugyebár Isten szavait rögzíti, tehát azt el kell fogadnunk. Na,
erről a témáról kell, szeretnénk majd beszélni, és még egy lezáró mondat, hogy az, amit nagyon jól mondtad, hogy hozzátetted a kifürkészhetetlenek, hogy eddig is azt mondták, hogy Isten úgy, hogy kifürkészhetetlenek, ő egy öntörvényű, a maga törvény alapján csinálja a dolgokat. De most már a hívők számára is hihetetlen kifürkészhetetlen lett azért, mert a mostani pápa, Ferenc pápa, aki nagyon tündéri, nagyon kedves, nagyon közvetlen, nagyon aranyos ember. És mindig elmondjuk azt, hogy sokan bírálják bizonyos nézeteinek nyilvánosságra hozatáját. Na most pontosan ezt akarjuk majd elmondani, hogy ő azt mondta, hogy kérem szépen, a világegyetem az nem, vagy nem 6000 évvel született ezelőtt, hanem 13 milliárd évvel ezelőtt. Ugyan ott nem véletlen volt, mert ott volt az általunk teremtőnek nevezett valami fajta meghatározatlan entitás, de onnan keletkezett az egész. Na, innentől már, ezt már elmondtuk egy pár műsorban, már szembe megy egyébként egy templomi kinyilatkoztatásokkal, és akkor ráadásul, ami aztán tényleg kiborította a bírit, amikor azt mondta, hogy kérem szépen, az evolúció létezik. És ez volt az utolsó tördöfés, és erre ezért csináltunk egyszer egy olyan adást, amiben ezzel a részével foglalkoztunk, az egyház árulása, mert úgy érezték azok a hívek, akik érdeklődnek a téma iránt, benne vannak, szó szerint veszek bizonyos dolgokat, árult az egyház. Igen, és akkor már előre mondom, hogy itt a következő kis részletekben természetesen szó lesz, ahogy mondtuk, evolúció kontra, vagy intelligens tervezés, vagy tervezettség, egy magasabb értelem lenyomatai. Szóval én csak felcsigázom itt az érdeklődésüket, és hát egyáltalán Darwin mindenféleképpen itt szóba jön. És akkor nézzük most először, hogy milyen elméletek voltak, vagy egyáltalán az elméletek, ahogy már itt jelezted, hogyan ütköztek, ütköznek és fognak ütközni. Amikor Charles Darwin 200 évvel ezelőtt megszületett, a tengerészek és felfedezők ehhez hasonló állatok zavarba ejtő sokaságát küldték haza. A növekvő brit gyarmatbirodalom minden szegletéből érkeztek a küldemények. Az elképzelések szerint minden állatnak saját helye volt az isteni teremtés világában, és mindannyi a teremtő tökéletes és változatlan terve alapján született. Az ifjú Charles Darwint a Shrewsbury iskolában arra tanították, hogy a világot Isten teremtette az élővilág lenyűgöző sokszínűségével egyetemben 6000 évvel ezelőtt. Hála Darwinnak, ma máshogy képzeljük. A közvélemény kutatások alapján még ma is 10 angolból 4 a régi elképzeléseket vallja, és hiszi, hogy a világot és benne az összes élőlényt Isten teremtette. Elkeserítő, hogy gyermekeinknek milyen keveset tanítanak az iskolában az evolúcióról, mindössze pár órát hallanak a tudomány egyik legfontosabb elképzeléséről. Ezeknek a diákoknak én jutottam. A londoni Park High School 17 éves diákjainak természettudományi órát tarthattam a darwinizmusról. Miért kell tanulnunk az evolúcióról? Hogy miért kell tanulni az evolúcióról? Mert ez az elmélet ad magyarázatot a létezésünkre, és emellett számtalan olyan jelenségre, amit az életről tudunk. Én a saját vallásomban hiszek, és ha bármikor az evolúcióról vagy valami ilyesmiről olvasok, nem hiszem el. Én a saját vallásomban hiszek. Értem. Tehát amikor olvasni kezdesz, akkor már tudod, hogy miben hiszel, és ha az új könyv mást mond, inkább el sem olvasod? Így van? Hát ha mutat bizonyítékot, én akkor is az erősebb bizonyítékot fogom követni, a Bibliát. Tehát azért hiszel benne, mert ezt az elméletet hallottad először, helyes ez így? Néhány természetismereti óra nem veheti fel a versenyt a diákok egész életében folyó vallásos neveltetésével. Úgy neveltek fel, hogy higgyed benne. Úgy neveltek, hogy higgy valamiben, és úgy gondolod, ez elég jó indok arra, hogy higgy benne? Ez azért van, mert kiskorom óta templomba járok. És olvasom a Bibliát is. Igen, nos, de a hindu szentiratokban valami más áll, igaz? Igen, de ők úgy nőnek fel, hogy abban hinnek. Tehát úgy gondolod, hogy mindenkinek abban kellene hinnie, amire nevelkedése során tanították.
Az embert a tudományos tárgyak rábírhatják arra, hogy higgyen valamiben, és éppen ezt érheti el a vallásos neveltetés is. De aztán mindenkinek magának kell eldöntenie, hogy miben hisz. Az embernek valahova tartoznia kell. Utálom azt a kifejezést, hogy higgyék el, szörnyű érzés, és nekem is rettenetes lenne, ha valaki azt érezni, hogy el akartam hitetni vele valamit. Csak azt szeretném, ha megfontolnák a bizonyítékokat. Talán nincsenek vele tisztában, hogy milyen erősek ezek a bizonyítékok. Senki sem látta személyesen, hogy az evolúció hogyan is zajlott, de látták a folyamat eredményeit, a termékeit, és ezek teljes mértékben bizonyító erejűek. Például egy bírósági tárgyaláson senki sem áll fel és mondja, hogy láttam, hogyan történt a gyilkosság. De lehet sok olyan bizonyíték, amelyeket senki sem vonhat kétségbe. Éppen ez a helyzet itt is. Tulajdonképpen a saját szemszögükből vagy szempontjukból okosságokat mondtak ezek a fiatalok, mert ugye az egyik ugye az, hogy mindenkinek abban kell hinni, amibe beleszületett, vagy amit megtanítottak neki, és itt nagyon jól mondta ez a kislány, hogy a hinduknál Indiában azért, mert ott azt, itt ezért. És azt, de azért megdöbbentő az, hogy 10-ből 4-en Angliában vagy Nagy-Britanniában még egyáltalán hogy gondolkoznak. Ez az egyik gondolat. A másik meg, hogy hát a bizonyítékok elfogadása vagy fontossága. Ez az úr itt egyébként, aki még egyszer szerepel majd ebben a műsorban, igen. Ez Richard Dawkins volt, aki az evolúció elméletnek az atya. Uh-huh. Ő az, aki a legkeményebben, a legkövetkezetesebben kiáll mellette, még akkor is egyébként, hogyha a sárba tipor mellette bizonyos dolgokat, tehát talán néhányan úgy gondolják a kollégái körül, hogy túl keményen csinálja, de őt annyi támadás érte ezek a másik oldalról, hogy valahol érthető ez a reagálása. Most igazából miről van szó? Régebben volt a kreocénizmus, ami azt állította, hogy a világ, hinnünk kell a bibliai teremtésben. Igen. Az Amerikai Egyesült Államokban ott vannak a fundamentalista keresztények. Ezt majd jegyezzék meg a kezdetének ezt a szót, nem azért, mert ez lesz a játékkérdés, hanem azért, mert erre majd a következő adásban majd visszatérünk. Igen, tehát igen. Ezek a fundamentalista keresztények, ezek megalapítottak ilyen katolikus egyetemeket. Ezeken az egyetemre oda csámítottak fundamentalista keresztény tudósokat, akik egyébként szakmailag nagyon nagy tudós emberek, de maximális mértékben elkötelezettek a hit mellett, a bibliai hit mellett, és itt fontos, bibliai, tehát keresztény, katolikus hitről van szó. Ezek az emberek először fölépítették a kreacionizmust, amelyben azt mondták, hogy a világ 6000 éves, megtörtént az egyidejű teremtés, és a Bibliában mindent, ami oda le van írva, szó szerint kell venni. Amit, ez, ahogy az előbb mondtad, már Ferenc pápa sem. Igen, de hát ez egy túladott állapot, tehát igazából most már nem sokan hiszik el azért, illetve nem, nagyon sokan elhiszik, főleg Amerikában, és mint kiderült Nagy-Britanniában, hogy 6000 éves az egész világ. Uh-huh. És erre ezek az emberek ezt természetesnek tartják, és mert ezt tanulták otthon, ezt hallották otthon, bibliaórákra jártak, hittanra jártak, az ő számukra csak ez az elfogadható, és ha bárki, ahogy a Dawkins megkérdezte, ha neked valaki más mond, akkor azt mondja, hogy nem, mondta uh-huh. Sász az elején, mert az én hitem, az én bibliai hitem igen. Az ennél erősebb. Uh-huh. Utána rájöttek arra, hogy a kreacionizmus önmagában kevés, és ez most egy nagy, ez a legnagyobb, legfontosabb uh-huh. része a dolognak, rájöttek, hogy ezt tudományosabb köntösbe kell öltöztetni, mert így nem lesz párbeszéd a tudománnyal, és megcsinálták az intelligent design-t, amit intelligens tervezésnek, intelligens tervezőnek, intelligens tervezettségnek fordítanak már. A lényeg mindegy, az, hogy design. Az a lényeg, tehát, hogy egy intelligens tervezőről van szó, tehát, hogy mögötte valahol az egész ember, a világegyetem kialakulása, az élet kialakulása, minden mögött egy intelligens tervezőt találunk. Nem gondoljunk annyira előre, mert itt lesz erről is szó a később. Várja, de itt maga csak a mozgalom a lényeg, tehát ja, ők, hogy egy tudományos köntösbe öltöztették ezt az egészet. A legnagyobb probléma az, és ezt remélem, hogy valami kicsit sikerül ebből a műsorba, ebből elmondanunk, hogy nem határozzák meg igazából, egy részük nem határozza meg, hogy ki a teremtő, aki meg meghatározza, akkor azt mondja, hogy
megint csak visszatér a bibliai teremtéshez, uh-huh. és megint ugyanazt mondja el, ők ugyanis találtak a természetben olyan apró kis dolgokat, amikre úgy gondolták, hogy azok önmaguktól nem semmilyen körülmények között nem jöhetnek létre. Igen, igen, és akkor ezt a múltkor is, mikor a hasonló témáról beszéltünk, akkor én lehet, hogy teljesen önkényesen, de mindig visszatérünk a filozófia alapkérdéseihez. Szóval tulajdonképpen mi végre vagyunk a Földön, hogy sikerült, mint sikerült, honnan jöttünk, merre. De képzeld, hogy ez, de milyen, hát ez így van. De hát, milyen probléma most van, hát egy hatalmas. Anyagi, egy sivár anyagi világ, ja. van egy élettelen természet, egy átlagember számára felfoghatatlan, hogy a semmiből hogy lehet valami, pontosan. Annak ellenére, hogy például a nagy hadron ütköztetőbe, ahol a 30 kilométeres körbe mennek, ott olyan kísérletek folytatnak, hogy bebizonyítsák, keresik az isteni részecskét, a Higgs bozont, ami a semmiből valamit igen. csinál, mert az ott levő semminek ez a bizonyos részecske tömeget ad. Tehát valamiképpen ezért nevezték el isteni részecskének. Na, de egyébként csak most jut eszembe, hogy amikor hallottam bizonyos riportokat, interjúkat Higgs bozon ügyben, ott baromira elmondtak mindent, csak azt nem, hogy tulajdonképpen honnan van, meg mi ez, de ez egy másik műsornak. Nem, 45 évvel ezelőtt volt ez a Higgs nevű egyébként egy fizikus, és ő neki volt egy sejtése, nem merte elméletnek nevezni, volt egy sejtése, hogy a természetben kell lennie ilyen anyagnak, amelynek ez, meg ez, meg ez a szerepe. Így van. Most eljutottak 45 évvel később, hogy tudnak csinálni olyan berendezést, amelyben olyan energiákkal működik, olyan sebességet tudja ütköztetni a részecskéket, hogy meg lehet. Elvileg már megtalálták, csak egy vagy két évbe terül a, hát igen, vagy kerül a megerősítése. Ez olyan, mint amikor matematikailag és egyáltalán a csillagászok már azt mondták, hogy ott valahol kell lenni még egy bolygónak, mikor még se híre, se van, aztán később megtalálták. Igen. Jó, na menjünk, mert itt még nagyon sok dolgunk lesz, és akkor ha már itt olyan sokszor emlegettünk Darwint, akkor most nézzük meg, hogy egyáltalán ő mit akar, meg mások, akik nem fogadják el őt. Darwin tervezés és intelligencia nélküli természeti folyamatok révén akarta megmagyarázni az élet történetét. Azt vetette fel, hogy a háziasított populációkban megfigyelhető folyamatok talán a vadon élő populációkban is működnek. Darwin nagyon jól ismerte a házi állatok tenyésztésének módszereit. Tanulmányozta a galambtenyésztést, és tudta, hogy az ember évszázadok alatt képes volt drámaian megváltoztatni a populációkat azáltal, hogy csupán bizonyos egyedeket választott ki a tenyésztésre. Darwin azt állította, hogy ugyanez a folyamat megy végbe a természetben is. Charles Darwin úgy vélte, hogy a természetes szelekció tervező nélkül is megmagyarázza a tervezettség látszatát. Nem érezte szükségét, hogy az élet összetettségét intelligens eredetre vezesse vissza. Valójában a természetes kiválasztódás tervezőpótlékká vált. Napjainkban a darwinizmus általánosan elfogadott a tudományos világban és a közoktatásban, ám elfogadottsága ellenére az evolúció elmélet leglényegesebb állításait egyre több tudós kétségbe vonja, például azok, akik Pájaro Dunsban találkoztak. Amikor Pájaro Dunsban találkoztunk, természetesen nem értettünk egyet mindenben, de egyöntetűen komoly kifogásaink voltak a természetes kiválasztódás mechanizmusával és a biológiában betöltött szerepével kapcsolatban. A természetes szelekció létező folyamat, ami jól működik bizonyos korlátozott változások esetében. Erre valóban számtalan példát lehetne felsorolni. De éppen arra nem alkalmas, amire Darwin fel akarta használni, az élő szervezetek tényleges bonyolultságának a megmagyarázására. Egy dolog a pinty csőre, és egy másik maga a pinty. Látunk egy kis változékonyságot a csőr szerkezetében, de ettől még kérdéses, honnan származik a pinty-faj maga. Ez két teljesen eltérő léptékű jelenség, és teljesen különböző probléma. A biológia feladata annak megértése, hogy mire képes a természetes kiválasztódás, és mire nem, és hogy miért létezik ez a különbség. A bizonyítékaink nagyon meggyőzőek voltak. Úgy éreztük, ha engedjük, hogy a bizonyítékok magukért beszéljenek, akkor azok nem a természetes kiválasztódás, hanem egy egészen másféle következtetés irányába vezetnek majd a földi élet eredetével és természetével kapcsolatban. Természetes szelekció kizárólag apró, egymást követő változásokat jelent. Nincsenek hirtelen nagy előreugrások. A fejlődés kicsi, de biztos, noha lassú lépéseken keresztül valósul meg.
Tényleg nagyon érdekes, hogy minél többet tudunk meg az életről és a biológiáról, annál több baj van a darwinizmussal, és annál nyilvánvalóbbá válik a tervezettség. Azért elhangzott itt egy-két érdekes dolog, nekem legjobban a pintyek tetszettek, de mindjárt. De hát itt van, hogy a bizonyítékok önmagukért beszélnek, vagy beszéljenek. A másik pedig, hogy egyre nyilvánvalóbb ez a bizonyos intelligens tervezés, vagy tervezettség. Most én ott érzem az ellentmondást, hogy ugye arról volt szó, hogy kis lépésekkel megyünk előre, de, és ezért mondom a pintyet, ami teljesen szemléletesen mondta, hogy nyilvánvalóan alkalmazkodik, evolúció, csőre megváltozott, de hogy maga a pinty honnan van, azt meg nem lehet tudni. Na most ott érzem én az ellentmondást, hogy a kis lépésekkel megyünk előre, de tulajdonképpen akkor funkcionál a dolog, hogyha készen van. Hát akkor most hogy van? Várjál, most három dolgot mondanék. Egy emberi ésszel mi egy 80 éves átlag életkorral, amiből egyébként az egyharmadát végig alusszuk, mert a napi 80 alvás, tehát 54 évünk marad az egész létezésre. Állatira nehéz végig gondolni arra, hogy az élet kialakulására, átalakulására, különböző fajok kialakulására, egymásba átfonódásába, erre 4,6 milliárd, 4600 millió év volt, vagy átrendelkezésre, tehát ez valami elképesztően hihetetlen hosszú idő. Másodszor, ezek az emberek, akik itt beszéltek, ezek azt hiszem mind az Idaho-i egyetemen dolgoznak. Egyébként, mondom, még amit a műsorén elmondtam, mind, ezek mind katolikus egyetemek, mind fundamentalista keresztények, és ezek az emberek kizárólag bibliai alapon közelítik meg ezt az egész kérdést. Egy fontos, itt a legvégén feltűnt egy bizonyos úr, aki ilyen laza könnyedséggel leszambázott a lépcsőn. Ez úgy írják a nevét, hogy Behe, de Behe-nek kell ejteni, és szerintem nagyon ilyen hangzik egyébként, mindegy, de Michael Behe nevezető úr, egyébként ő az, róla még szó lesz egyébként, mert ő további bejátszásokban is szeretni fog, mert hiszen ő egy oszlopos tagja, ő írt egy olyan könyvet, hogy Darwin fekete doboza, és fel kell mondani, ő felnyitotta ezt a fekete doboz, és megtalálta az ellentéteket. Még egyszer nagyon fontos, ezt szeretném a kedves nézőknek kérdezni, hogy nem tudják azt bebizonyítani, hogy ki az a tervező. Nincsen elképzelés sincs. Azt mondják, és egy picit megerőlegezve, és akkor kevesebbet kell a következő bejátszásán beszélni, hogy a Behe azt mondta, hogy kitalált egy bizonyos fajta kis szervet, egy molekulális kis szerkezetet, és azt mondta, hogy egy ilyen bonyolult, ilyen összetett szervezet nem jöhetett egyszerűen létre. Amikor be akarták ezt mutatni, és prezentáltak, akkor egy egérfogót mutatnak, majd vesz, majd látják, ez... és amire azt mutatják be, hogy ha bármelyik alkatrésze nem lenne meg, akkor az egérfogó ugyebár nem működne. Na, erre gondoltam én az előbb, amikor azt mondtam, hogy kis lépésekkel megyünk, de tulajdonképpen akkor működik a dolog, ha az egész készen van. Igen, igen, na, de ez a kis lépések, ezek már bebizonyították, főleg ebbe érjen jár ez a bizonyos Richard Dawkins. De erre a tudósok azt szokták mondani, elég galád módon, hogy rendben van. Mr. Behe, ön azt állítja, hogy ezt a kicsi mikroszkopikus méretű valamilyen semmiképpen sem jöhetett létre. Akkor legyen kedves, magyarázza meg nekünk, hogy a semmiből miképpen jött létre egy olyan teremtő, ami 100 kvadrillió, billiószor, trilliószor, milliószor sokkal fejlettebb, sokkal összetettebb, hiszen olyan, ezt létszer csináld, ezt a mozdulatot, ezt a... Na hát ezt én nem tudom, na, és lőn világosság. Tehát legyen világosság. Tehát, hogy ő, érted? Tehát, hogy ez, nem tudom, hogy átérzed ezt az egész dolgot. Olyannyira, hogy itt kapcsolódnék vissza, ahogy hívják, a pintyekhez. Mert ugye ott az volt a kérdés, nem a csőre, de honnan van a pinty? Na most akkor elmegyünk odáig, amit te mondtál. Hát ez egy kicsit komolyabb a teremtő, mint a pinty, de... Na de várjál, nem arról van szó, hanem nem tudjuk honnan. És akkor eljutunk odáig, hogy kell lenni valaminek, értelemnek, teremtőnek, tervezőnek, de akkor ő honnan van. Jó, de na azért mondom, hát hogy az... innentől kezdve, csak egy nagyon rövid gondolat, a tudósok már feltételezték azt, hogy van egy pulzáló világegyetem, tehát hogy volt egy előző világegyetem, az előző világegyetem összeomlott, egy végtelen szingularitású pontba, kiterjedésű pontba, majd abból kijött a mi világegyetemünk. Ez nagyon tetszetős, mert megmagyarázza, hogy honnan van a mi világegyetemünk. Persze. Azt nem magyarázza meg, hogy az előző, ami összecsuklott, vagy összeomlott, az honnan van. Hát ezért és így megyünk vissza, és amikor azt mondjuk, hogy a semmiből hogy lett valami, olyat nem lehet, az nem kifogás igazából, hogy azt mondjuk, hogy Isten mindig is létezett, mert erre akkor azt mondják, hogy az anyag is mindig létezett, persze, akkor hát minden létezhetett volna. Na most ez
Éppen ezért a hívők leegyszerűsítik ezt a kérdést, és én valahol, megmondom neked őszintén, valahol megértem. Hát, mert ez egy annyira bonyolult, annyira összetett, annyira nehéz, és annyira nehezen megemészhető. Uh-huh. Mondom, tudósok szó fizikai értelemben beleőrültek, mert mindig talált még egy pontot, ahol vissza tud menni, és azt, hogy nem fogja soha az életben megtalálni a kezdőpontot, hogy honnan mindenség kezdett, az egész mindenség kezdete. Most egy ennél sokkal tetszetősebb, sokkal könnyebb magyarázat. Ott volt öreg kaporszakáru barátunk. Ő azt mondta, öröktől hogy oké, és ott voltam, első nap megcsináltam ezt, hatodik napon megcsináltam, hetedik napon megpihentem. Na jó, akkor ismerkedjünk meg olyan kifejezésekkel, mint a bakteriális ostor, meg a biológiai gépek, amit már úgy félig meddig megpróbáltunk itt elmondani, de tulajdonképpen idézőjelbe tessék tenni, ahogy az igazságot továbbra is keresik. Az intelligens tervezés melletti érvek a tények megfigyelésén nyugszanak. Az én definícióm szerint így működik a jó tudomány. Megfigyeli a tényeket. És amikor sorra vesszük a tényeket, ahogy azt Michael Behe tette, akkor mit látunk? Komplex, egymással összefüggő rendszerek hihetetlen hálózatát. Ahogyan egy motorról tudjuk, hogy intelligensen tervezett, ugyanúgy a bakteriális ostorról is megállapíthatjuk ezt. Ha szemügyre veszünk egy motort, látjuk, hogy az alkatrészek meghatározott kapcsolatban állnak egymással, és ebből tudjuk, hogy valaki megalkotta. Ugyanígy érvelünk a biológiai gépek esetében is, tehát az intelligens tervezés tökéletesen tudományos gondolat. Bizonyára fel lehet használni vallásos következtetésekhez, de nem vallási tételeken alapszik. Amikor objektíven vizsgálom a bizonyítékokat, nem zárom ki a tervezés lehetőségét. Sőt, a tervezettség mutatkozik a legvalószínűbb magyarázatnak. Meggyőződésem szerint ez az igazság. Úgy látom, a tervezés lehetősége újra terítékre került. Ezeket a rendszereket nem lehet természeti törvényekkel megmagyarázni. Ha valóban az igazságot keressük, és a dolgok tényleg tervezettek, akkor azt kérdem, és akkor mi van? Arra megyünk, amerre az adatok vezetnek bennünket, és ha ennek a felismerésnek mély metafizikai következményei vannak, hát akkor hadd legyenek. Az az elképzelés meggyőző, miszerint az univerzum racionális és megismerhető, és egy magasabb értelem látta el a kézjegyével, azt akarva, hogy megértsük a világot. Ez a szemlélet bátorítja a tudományos kutatást, mivel így azt remélhetjük, hogy a világ értelmes egészé fog összeállni előttünk. Ha az egész világ csak egy kaotikus halmaz lenne, akkor felesleges lenne racionalitást keresni benne. Ha azonban valóban egy elme terméke, akkor érdemes a vizsgálatával foglalkozni. A tudomány így egy hatalmas és gyönyörű kirakójátékká válik, ahol már a legalapvetőbb dolgok esetén is arra számíthatunk, hogy a világ racionális, szép és megismerhető. 150 évvel ezelőtt Charles Darwin átalakította a tudományt a természetes szelekció elméletével. Ma ez az elképzelés komoly kihívásokkal szembesül. Az intelligens tervezés heves vitákat vált ki a földi élet eredetéről. Egyre több tudós egy újfajta gondolkodásmódot lát benne, egy olyan látásmódot, amely elég erős ahhoz, hogy átalakítsa a tudományos gondolkodás alapjait. A 19. század folyamán a tudósok úgy gondolták, hogy két alapvető létező van, az anyag és az energia. Ám a 21. században a tudománynak már egy harmadik alapvető létezővel is számot kell vetnie, ez pedig nem más, mint az információ. Ahogy a biológia belépett az információ korába, egyre erősebbé válik a gyanú, hogy amit a DNS molekulában látunk, az valójában egy elme terméke, egy értelem működésének a lenyomata. Valami olyasmi, amit csak intelligens tervezéssel lehet megmagyarázni. Na szóval röviden csak úgy visszamenőleg az előzőleg, itt van ugye, hogy az intelligens tervezés egyre többször szóba kerül, és a másik, hogy maradjunk a DNS-nél, elhangzott, ez nem lehet más, mint egy intelligens, egy értelem,
egy értelmes elme terméke. Na, most ugyanott vagyunk, ahol voltunk. Na most ezek a urak, akik itt szerepeltek, és érdekes, hogy csak urak, hölgyek nem szerepeltek köztük, ezek az urak, ezek mind vagy az Egyesült Államokban élnek, vagy angol szász nyelvterületről jöttek. Igen. A Behe, ha jól tudom, a Michael Behe, az ausztrál, ha jól tudom eredetileg, de ő is már itt dolgozik ezen az egyetemen. Az összes az intelligens tervezéssel foglalkozó, vagy tervezettséggel foglalkozó tudósoknak 99%-a az Egyesült Államokban él, illetve ott is dolgozik. Magyarországon egy olyan 10 évvel ezelőtt volt, vagy 12 évvel ezelőtt egy próbálkozás, létrehoztak egy Értem Egyesületet, Értem nevű szervezetet, ami az értelmes tervezettségnek volt a rövidítése, értelmes tervezettség munkacsoport, és utólag már lehet látni, hogy igazából 13 tagot sikerült Magyarországon toborozniuk, tehát 13 ember vállalt velük közösséget. Igen, tehát nagyon érdekes mondjuk, tehát ez gyakorlatilag... De nem mindenki az a 13 ember. Ezek biztos, hogy szakemberek voltak, azért de mindegy, mondom. Igazából ők itt úgy adják elő hihetetlen látványos képsorokkal, hihetetlen látványos bemutatókkal, animációkkal, csak mondom, ők csak arra próbálnak rámutatni, hogy vannak olyan evolúciós folyamatok, amelyekre most a tudomány még nem tud, és ezt el kell ismernünk, nem tud egyértelmű választ adni. De ugyanakkor folyamatban van, mindig van egy kis lépés, mindig kitalálnak valamit, mindig hozzátesznek valamit. Ők viszont arra nem tudnak válaszolni, hogy ki is ez az intelligens tervező, mert én szerintem engem, megmondom őszintén, én a kedves nézőknek már többször elhangzott, hogy én nem vagyok hívő, de én elfogadnám azt, várjál, igen, pont, na, köszönöm, ezt akartam mondani, hogy nem úgy, de én elfogadnám egy valami fajta olyan entitásnak a létezését, egy teremtőnek a létezését, aki ott volt abban a pontban, belekódolta a világmindenségbe, a világmindenség alapját adó anyagba, mindenbe, ami ott volt, belekódolta ezeket az információkat, na de erre kellene egy választ kapni. Ez nem a bibliai Isten volt, mert ne akarjuk már összekeverni, tehát ne akarjunk egy 6000 éves teremtés elméletet, kettős teremtése bibliai, azt ne próbáljuk tudományos ténynek fölfogni. Ők viszont mindig eljutnak odáig, akik foglalkoznak az intelligens tervezettséggel, annak a 90%-a vagy 95%-a hisz a 6000 évvel ezelőtti teremtésben, 5%-a van, aki egy picikét esetleg lazábban nem akar róla beszélni, de ő is el kell fogadni, mert hiszen fundamentalista keresztények, tehát benne van a hitükben, és ő értelmszerűen, mint a legelső bejátszásban, amikor a Richard Dawkins a gyerekeket kérdezte, ha ő úgy nőtt föl, ha ő neki ez a hite, ha ő templomban jár, ha benne van abban Amerikában, azt tanították ha Nagy-Britanniában 40, akkor Amerikában 60 vagy 70%-a fundamentális a keresztények 100%-a benne van ebben a körben, akkor ő így fog kiindulni, és hiába jön a tudomány bármifajta ellenbizonyítékkal, ő azt fogja mondani, mint a gyerek a legelén, az én hitem, az én bibliai hitem erősebb. Az mindig erősebb eszem. Igen, és most még tényleg két dolog jutott csak eszembe, mert itt elhangzott az, hogy át kell alakítani a tudományos gondolkodásmódot. Na most ők ezt mondják, Darwin idejében, és Darwin is azt mondta, hogy át kell alakítani azt a gondolkodásmódot, ami nem az ő nézeteit tükrözte, de ezt csak nem azért mondom, hanem azért is, mert ezt így átalakítani, ez egy dolog, de amit az előbb mondtál, hogy itt pontról pontra mindig tovább akarnak menni, ugye hát milliószor szóba kerül a hiányzó láncszem, de ezekből legalábbis számomra az derül ki, hogy nem egy hiányzó láncszem van, hanem hiányzó láncpontok szövevénye, nem tudom mennyi. Igen, csak az a probléma, még egy probléma, és ez tényleg nagyon röviden lehet érni. Az evolúció során volt 100 milliárd olyan folyamat, ami lezajlott. Nem ennyi volt valószínűleg ennél lényegesen, ezerszer, milliószor több volt. Ebből gyakorlatilag a legnagyobb része elfogadható, igazolható, a jelenlegi tudomány bizonyítékeival alátámaszható, igazolható, bemutatható. Van néhány olyan, amire nem igazából, mert a tudomány nem foglalkozott ezzel, ami ennek a Michael Behe-nek ez a kedvenc veszőparipája, ez a kis forgó ostoros kis szerkezet, vagy molekulai szerkezet, hogy az miképpen jöhetett létre. Mondom, egy tudós ilyenkor semmi más nem csinál, nem erre fog válaszolni, az a baj, hogy mondjuk persze ők is elbeszélnek egymás füle mellett, mert ő azt fogja mondani, hogy kérem szépen, akkor Isten egy ilyen hihetetlenül összetett valami, ez hogy jöhetett létre. Most igazából még egy valami, hogy ebből a bejátszásokból az derül neki, hogy ez az intelligens tervezettség mozgalom valami hihetetlen erős.
nem, néhány száz embert érint, egy jól meghatározott körben, mondom, egy jó rész az Idaho-i Egyetemen dolgozik, meghatározhatta, nem tudom, hogy pontosan annak melyik tanszékén, de itt elhangzott, tehát itt a bejátszásban szereplő összes úr, aki elmondja a magáét, beleértve a Michael Behe-vel is, az mind ott dolgozik, és ők elmondják az ő találkozójukat, az ő találkozójukon a bibliai elvekre épülve azt mondják, hogy na ez másképp nem történhetett. Kellett egy teremtő. Ha meg kellett egy teremtő, akkor ahhoz mindenképpen, hogy ezeket a folyamatokat megcsinálja, hogy miért kellett volna egy teremtőnek? Miért nem csinálta azt, hogy azt mondja, hogy lőnvilágosság legyen meg, és miért kellett volna neki ilyen apróságokkal foglalkozni, azt nem tudjuk, de a végén majd még a, igen, a Richard Dawkinsnak még a végén még lesz egy frappáns válasz. Igen, jó, és de akkor... most még ne ugorjunk előre, mert még előtte előre, van egy csak fontos. Főleg azért fontos, mert ugye ismeri mindenki, hogyha a színházban, a színpadon, a falon lóg egy puska, akkor nem véletlen annak egyszer el kell sülni a darabban. Igen. Na most ezt azért mondom, mert az előbb azt említetted, hogy az egérfogó, hát gondolom mindenkinek szöget ütött a fejébe, hogy jön ide az egérfogó, meg az egyszerűsíthetetlen, micsoda, egyszerűs összetettség, egérfogó, hát akkor íme. A tudósok a felfedezése óta próbálnak rájönni, hogyan jöhetett volna létre a molekuláris motor természetes kiválasztódással. Napjainkig nem tudtak részletes darwini magyarázatot kitalálni. Hogy megértsük miért, ismerjük meg a molekuláris gépek egyik sajátosságát, az egyszerűsíthetetlen összetettséget. Az egyszerűsíthetetlenül összetett kifejezést Michael Behe használja a molekuláris gépekre. Ez azt jelenti, hogy minden sejten belüli szervecskének vagy rendszernek sok alkotó eleme van, amelyek mind szükségesek a működéséhez. Ha akár egyetlen alkotó elemet eltávolítanánk, a rendszer működésképtelenné válna. Az egyszerűsíthetetlen összetettséget szemléletesen illusztrálja egy közismert szerkezet, az egérfogó. Az egérfogó öt darabból áll. Egy csapdából, ami a csalit rejti, egy erős rugóból, egy kalapásnak nevezett vékony, görbevégű rútból, a kalapásot rögzítő tartórútból és a talapzatból, amin az egész rendszer helyet foglal. Ha az alkotó részek bármelyike hiányzik vagy hibás, akkor az egérfogó nem működik. Csak akkor tölti be a feladatát, akkor tud egeret fogni, ha az egyszerűsíthetetlenül összetett rendszer minden egyes eleme egy időben jelen van. Ugyanez a nem csökkenthető bonyolultság jellemző a biológiai gépezetekre, így a baktériumos tormotorjára is. Mindent egybevetve körülbelül 40 fajta fehérje szükséges ahhoz, hogy ez a gép működjön. Még ha az ostor jelen is lenne, hogyha a csukló rész, a meghajtó tengely vagy bármely más alkatrész hiányozna, akkor az ostor vagy nem tudna működni, vagy eleve fel sem épülhetne a sejtben. Valakinek meg kellene magyaráznia evolúciós szemlélet szerint, miképp épülhetne fel ez a rendszer fokozatosan, miközben addig nem működőképes, míg minden alkatrésze nincs a helyén. A molekuláris gépek egyszerűsíthetetlen összetettsége komoly kihívás elé állítja a természetes szelekció elméletét. Darwin szerint még a nagyon összetett biológiai szerkezetek, például a szem, a fül vagy a szív is felépíthető fokozatosan, apró lépésenként. Én csak egyetlen egy dolgot fűznék hozzá, amit az előbb már úgy szinte félig meddig érintettem. Ez a bizonyos kislépések. Szóval itt elhangzott, szóval kislépésenként épülgetünk, de akkor hogyan működhet a dolog, hogyha még nincs is kész? Hát ők azt mondják, hogy nem kislépésenként, hanem egy tervező, hogy igazából egy tervezőnek miért kéne egy mindenhatónak ilyen módon beavatkozni, ezt nem igazán tudom. De ez a Michael Behe kitalálta ezt az egyszerűsíthetetlen összetettséget, tehát hogy magyarán, hogy egy olyan összetett rendszer, legyen ez például csak egy egérfogó,
amit bármelyik alkatrésze nélkül nem működne. De akkor ez igaz mondjuk egy atomreaktorra is. Ez bármire, természetesen bármilyen szerkezeték, de az embernek bármelyik részén igaz, mert hogyha, hát tudjuk, hogyha valamelyik szervünk megbetegszik, akkor nem működünk tökéletesen, és anélkül meg nem is létezhetnénk. Michael Behe, mielőtt ezt a egyszerűsítetlen összetettséget megalkotta volna, írt egy könyvet Darwin fekete doboza címmel, amiben megtámadta a darwinizmust, és felsorolta, hogy szerinte Darwin mennyi sok mindenben tévedett. A kínos ebben az egészben az, hogy Darwinról azóta már tudjuk, a Darwin még akkor, amikor ő 1851-ben, akkor 1831-ben indult el a Beagle nevű hajóval, bocsáss meg, csak egy nagyon félperces kitérés, amikor én múlt éve voltam Dél-Amerikában, lementünk a Tűzföldre, akkor hajóztam a Beagle csatornán, ott volt a Beagle csatorna, ott mentünk el egy világvége világító toronyra, ott volt az, azért nevezték el, mert ő a Beagle nevű hajóval ott ment át Dél-Amerika partjainál. Na most Darwin rengeteg dolgot nem tudott akkor, tehát amikor a 19. század közepén ő megjelentette a fajok eredetét, 1856 vagy 58, bocsánatot kérek, hogyha nem, de valami a kettő közül van egy időpontban. Azért mondtam én is, de most próbáltam, de valamikor konkrétan. Na, amikor ő ezt megjelentette, akkor bizonyos sejtbiológiai dolgokkal nem volt tisztában, tehát az hát ő elmélete nem lehetett, mert a tudomány nem állt azon a szinten. Tehát ez nem volt egy korrekt megoldás a Michael Behe-től, hogy ezt a dolgot megtámadta, de mondom, ő maximális dolog mértékben hisz ebbe, de egyet csak ilyen molekuláris kis dolgokra hivatkozik, talál ilyen bizonyos ilyen kis szerkentjüket, ami szerinte biztos, hogy egy teremtőnek kellett volna létrehoznia, de az, hogy ki volt ez a teremtő. Én úgy gondolom, hogy bennünket is, a kedves nézőket is, minden embert igazából, hogyha volt valami, ki volt, nem ki tudom, volt? Hogy meg lehet személyesíteni, ki jó. Volt, ki volt az, mi volt az, honnan. Na de akkor megint, ha megmagyaráznánk, és szépen kifejtenénk, és elmondánk a kedves nézőknek, hogy igen, ez képes volt arra, hogy létrehozni egy ilyen összetett valamit, és akkor a végén azt kérdeznénk, igen, és ő ki hozta létre, hogy egy ilyen valakit, aki képes volt arra, és most tekintsük el ettől általad nagyon jól mutatott ilyen csertintéstől, hogy ki volt az, érted, hogy hogy hozhatta létre, hogy mint az, ennek nincs is ilyenkor most lehetőség. Na jó, akkor így a műsor vége felé járva ismét a darwinizmus, mondjam azt, igazolása, vagy annak bizonygatása következik ettől a eléggé szimpatikus úrtól. Egy pillanatra vegyük szemügyre Darwin egyik központi tételét, az egész élővilágot felölelő törzsfát, aminek a létezését ma már a DNS kódjának megfejtése is igazol. Ez azt jelenti, hogy minden élőlénnyel rokonságban állunk a Földön, sőt, olyan ősök leszármazottai vagyunk, akik győztesek voltak a túlélésért vívott küzdelemben. Minden elképzelhető módon alkalmazkodtak a környezetükhöz, hogy fennmaradjanak és továbbadják a génjeiket. Te és én, és minden élőlény a következő büszke kijelentésre jogosult. Egyetlen közvetlen ősöm sem halt meg túl fiatalon, egyetlen ősöm sem bizonyult sikertelennek a párosodás tekintetében. Számtalan egyet pusztult el ivarérett kora előtt, és nem sikerült szaporodniuk sem. Így nem is válhattak egy sikeres leszármazási ág alapítóivá. Ez azt jelenti, hogy minden egyes élőlény a génjeit egy sikeres ősökből álló, megszakítás nélküli láncolaton át örökölte. Mindent örököltünk, ami a fennmaradáshoz és a szaporodáshoz szükséges. Ezért vagyunk ennyire jók abban, amit csinálunk. A halak ezért úsznak olyan jól, a földi malacok ezért tudnak olyan kiválóan ásni, és mi is azért tudunk ilyen nagyszerűen gondolkodni. Ez a darwinizmus lényege. A világ ámulatba ejtő, és még annál is ámulatba ejtőbb, mint amennyi Darwin ismerhetett belőle. És minél többet ismerünk meg belőle, annál jelentéktelenebbnek tűnik a mi saját kis hitünk. Vajon Darwin után egy ásító űr marad a vallás helyén, vagy inkább megnyitja az elménket egy csodákkal teli világra? Ami nem a bizonytalan hiten, hanem a megbízható, tudományos ismereteken alapul.
Ebben a maroknyi talajban körülbelül 25 milliárd baktérium található. Azaz, négyszer annyi, mint a Föld teljes emberi lakossága. Mi és azok az állatok, amelyeket látásunkkal észlelünk, csak elenyésző töredékét jelentjük a Föld élővilágának. Az egész univerzum végtelen teréhez és a geológiai korok korlátlan idejéhez képest jelentéktelenek vagyunk. Egyes emberek ezt zavarónak, sőt még ijesztőnek is vélik. Akárcsak Darwin, a valóságot én is végtelenül izgalmasnak találom. Ezért mondtam én az előbb, hogy itt bizonygatni Darwint, vagy az elméletét, mert hogy volt ugye a törzsfa, ami ott nagyon szépen megrajzolódott az elején, de a másik, hogy ugye ő azt mondta, hogy Darwin után egy ásító űr marad a vallás terén, vagy nem, szóval nem, mert a Darwin, először a darwinizmus, az a vallás helyére, nem a helyére akart lépni, hanem be akarta bizonyítani, hogy mégsem úgy történt a teremtés, mégsem 6000 éves a Föld, hanem több millió, akkor először csak több százezernek, aztán több milliónak, aztán több százmilliónak gondolták, most már tudják, hogy 4,6 milliárd éves. Ez az úr, akit mondta, ez a nagyon szimpatikus úr, ez továbbra is Richard Dawkins volt. Igen, az elején. Aki egyébként ádász harcot folytat a Michael Behe-vel, az egyszerűsítetetlen összetettség elméletét megpróbálja, de minden alkalommal nem, ő komolyan. Persze. Tehát ő megpróbálja cikkekbe, tanulmányokba, könyvekbe bizonyítani, hogy mégis lehetséges, mégis megvoltak a kialakulások a körülményei, tehát ő idejének energiáját nagy részét erre fordítja. És amit itt elmond, egyébként ez, igen, már de ez zseniális a fickó. A következőt mondta el, hogy remélem, hogy erre minden kedves nézőnk jól figyelt, hogy mi mindannyian kiemelkedő, csodálatos, fantasztikus, nagyszerű emberek vagyunk, mert az őseink azok megfelelő génanyaggal rendelkeztek, okosak voltak, intelligensek, jó, szerények voltak, meg szerencsések voltak, igen, mert hogy találtak maguknak párt, tudtak gyermeket nemzeni, gyermeket szülni, felnevelni. Tehát azt mondja, hogy a mai emberiség egésze, hogy legyünk büszkék magunkra, hogy értsük meg azt, hogy az emberiség történelme során nagyon nagy része az emberiségnek soha nem élte meg a felnőtt kort, és egy átlag ember ezt nem tudja. Hát ott az én olvastam egy olyan könyvet, ez egyszerűen sokkoló volt, hogyha az élővilágban nem működne az a természetes kiválasztódás, nem működne az, hogy a különböző egymásra épülő fajok egymást kívják, megölik, várjál, tehát megölik, az elpusztítják, az erősebb győz, akkor egészen rövid idő alatt elképesztő, beteges méretűre nőne a populáció. Tehát egy nyulaknál, ahol mit tudom én, két hónap a vemmesség, és kiszámolták, hogy egy nyúlnál, egy macskánál, vagy valamivel az ötödik évben 16 000 egyed lenne, helyette egyébként csak 5 vagy 6 vagy 10 van egyébként, pontosan ezért. Ausztráliában azért vannak ilyen csúnyán mondom, hogy nyúlírtó a gyáratok. Így, de ugye, hogy vagyunk, na, igen. És akkor még egyszer visszatolva, tehát hogy igazából legalább ennyit fogadjunk el, hogy a mai emberiségnek most élő tagjai, bár akik a szegényebb régióban és a harmadik világban élnek, biztos, hogy nem osztoznak benne ennyire, de legalább mi itt fogjuk ezt föl, értsük ezt meg, és legyünk büszkék arra, hogy minden ősünk olyan volt, visszamenőleg nem tudjuk, hogy meddig, igen, nagyon-nagyon visszatávolodik múltig, hogy alkalmas volt arra, hogy mi most itt ülhessünk. Például ketten ebben a stúdióban, és itt a többi kedves nézőnk pedig végezze a maga munkáját, feladatát. Igen, és akkor az is egy kis munka a sok kedves nézőnek, hogy mindjárt mondom a játékkérdést. Tehát ne egyszer, a szaborított mutatja. Nem, ez nagyon jó. Tehát itt vagyunk a hihetetlen legújabb számával, az a júniusi. Itt van, tessék parancsolni. Fél éves előfizetés, és itt vagyunk a külön számmal, az apokalipszis, amiről már szó volt jó néhányszor, és nehogy elfelejtsem, még rá is mutattál, itt van a Phoenix generáció, ezt az elején elmeséltük, hogy mi, és itt van a másik is, ami a belső földről szól, mert ugye nem csak a óceánok mélyén, meg a világűrben kereshetjük a titkokat, hanem a föld mélyében is. És akkor a játékkérdés, ez a bizonyos
egyszerűsíthetetlen összetettség, és hogy egyáltalán ezt a kifejezést kihasználta, elmondtuk jó néhányszor a nevét ennek a kedves embernek. A cím pedig, ahova küldjék, megszokhatták már, hihetetlen.tv@hihetetlenmagazin.hu. Ide várjuk a megfejtéseket, és megtekinthetik valamennyi műsorunkat. Péntek este 9 órakor a 6-os csatornán mindig jön a főadásunk, a következő héten megismételjük a még 4 alkalommal ezt az adást. A Facebook oldalunkra az adás követő másnap fölkerül az aktuális műsor, fölkerül a Hihetetlen Magazin, illetve a Hihetetlen TV Facebook oldalára is. A régebbi műsoraink pedig megnézhetők a YouTube-on. Egy fontos információ, amire sajnos nem volt időnk ezt lekommunikálni önökkel, miután, hogy sokkal hamarabb veszük fel az adásokat, mint ami valóságban adásba kerülnek. A YouTube csatornánk megváltozott. Volt egy kedvesnek igazából nem mondható hölgyemény, akinek hatására az egész YouTube csatornánkat törölték, egy nagyon pitiáner kis ostoba kis dolog miatt. Csináltunk egy másik csatornát, tehát arra kérek mindenkit, igen, hogy aki nézni szeretne a régebbi műsorinkat, az keressen rá, és akinek volt ilyen regisztrált csatornája, regisztráljon az új csatornánkra, ezt 2 órán belül megoldottuk a problémát, de új csatornánk van, és ott visszanézhető minden műsorunk. Szóval, köszönjük szépen a figyelmet. És a következő adásban, hát az illuminátusokról már nagyon sok szó volt, bemutatjuk az Illumi Corp szervezetet, amely állítólag tökéletes képet ad, vagy mi megpróbálunk tökéletes képet adatni erről a mostani világunkról, és akkor találkozunk egy hét múlva ismét a szokott időben, addig is minden jót, viszontlátásra, viszonthallásra. Viszontlátásra. A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen Magazin.